Hivatalosan még nincs járvány, azonban már Csongrád megyében is sokan fordultak influenza-szerű megbetegedéssel orvoshoz, ám a vírus jelenlétét még egyik esetben sem mutatták ki. Tudtuk meg dr. Bosnyákovics Tündétől, a Csongrád megyei kormányhivatal népegészségügyi főosztályának vezetőjétől. Környezetünkben egyre több influenza-szerű megbetegedés van, tehát úgy gondolom, hogy a közeljövőben számítani lehet a megbetegedések számának a növekedésére. Viszont a védőoltásnak a felvételét még mindenkinek nagyon javasolom, még nem késő azt felvenni. Ez a védőoltás, ez háromféle vírust tartalmaz, a H1N1 vírust, ami a világméretű járványokat, az úgynevezett pandémiákat tudja okozni, a H3N2 vírus, illetve a B-típusú vírus, tehát a rendszeres oltásoknak köszönhetően azt mondhatom, hogy ez a pandémiás vírus, a H1N1-nek a jelenléte az visszaszorult. A szakember azt is elmondta, a magas átoltottság miatt így tavaly óta jellemzően a B-vírus támad. Ennek változik leginkább a genetikai szerkezete, így nehezebb ellene védekezni. Az elmúlt szezonban főként a fiatal felnőttek és a gyerekek betegedtek meg. Dr. Canik Sarolta házi gyermekorvos rendelőjébe már karácsony előtt érkeztek influenza-szerű kórképekkel betegek. A doktornő szerint a kicsikkel érdemes már az első tünetek megjelenésekor orvoshoz fordulni, mert a vírus szövődményei náluk nagy veszélyt jelenthetnek. Ilyenek a napokon át tartó, szűnni nem akaró magas láz, a sűrű, sárgás orváladék és az erős köhögés. Különösen azokra igaz ez, akiknek van valamilyen alapbetegsége, mint például a cukorbaj vagy az asztma. Nagy számmal vannak asztmás betegek, akiknél egy influenza fellobbanthatja az asztmára jellemző bronchitiszes jellegű fulladással járó tüneteket, ilyenkor gyakoribb a tüdőgyulladásos szövődmény, és sajnos az ő körükben nem csak a hőrkurut. Aztán vannak, akik alcüreggyulladásra vagy középfülgyulladásra hajlamosak. A doktornő arra is felhívta a szülők figyelmét, hogy minden vírusos megbetegedés esetén, amennyiben nem jár szövődménnyel, a legfőbb gyógymód a pihenés. Emellett érdemes sok folyadékot fogyasztani, és könnyebb ételeket, hogy az emésztőrendszer se legyen leterhelve. Szövődmények megjelenése esetén azonban antibiotikumos kezelésre is szükség van.